Honnan is kezdjük a történetet? Röviden. Emlékeznek rá, amikor Csányi Sándor, hát egy-két héttel ezelőtt beszámolt arról, hogy miért is vált meg nagyon sok OTP papírjától, akkor hozta szóba, hogy kérdeztek rá Lázár Jánosra, aki már korábban tett megjegyzéseket Csányi Sándorra, és akkor Csányi Sándor azt mondta, hogy ő nem ismeri, de úgy hallotta, hogy tehetséges politikus, várt egy kicsit, majd azt mondta, hogy a trafikügyet is milyen jól megoldotta, és valóban egy kis mosoly bujkált a szája szegletén. Erre nagyon sok kollégám azt mondta, hogy ez egy 10 pontos ütés volt, vagy találat volt, mert hogy nagyon jó poénnak vehető. Aztán jött Lázár János, aki ugye a miniszterelnökséget vezető államtitkár, és így fogalmazott, nincs más választása, mint tudomásul venni Csányi Sándor, az OTP elnök vezérigazgatójának a sajtóban tett rám nézve lesajnáló, lenéző megjegyzését, hiszen mégiscsak ő az ország első számú uzsorása, aki páváskodik a deviza hitelesektől szerzett milliárdjaival. Zdeborszky György a vendégem, jó estét kívánok, üdvözlöm. Jó estét kívánok. Hát most így visszapörgettem az eseményeket, ön egykori bankvezető. Szeretném leuzsoráshozni önt, mert akkor jobban tudnánk indítani a beszélgetést, de hát amikor abba hagyta ezt a bankvezetést, akkor meg még nem voltak így elterjedve a devizahitelek, de hát mindegy, maradjunk abban, hogy ön is egy uzsorás, hogyha minden bankvezetőre mondjuk, akkor legyen. Devizahiteleket nyújtottunk annak idején, hát ugyanis a devizahiteleket a CIP vezette be az országba, de azokat az export előfinanszírozásra, vállalati devizahitelek, olyan vállalatoknak adtunk, akiknek volt deviza befolyásuk. Tehát nem spekulációs széllal adtuk, hanem volt egy deviza befolyása, és azt megelőlegeztük. Én azt többször elmondtam már, hogy akik deviza befolyás nélkül vesznek fel devizában hitelt, az egy hosszú látú spekuláció. Honnan a fenéből lehet tudni, hogy 20 év múlva mi lesz a forint svájci frank árfolyam, vagy forint euró árfolyam? Ha egyáltalán még akkor lesz forint, azt se tudjuk. Semmiből nem lehetett tudni. Azt viszont lehetett tudni, hogy akkor, abban az időben, 1, 2, 3, 4, 5, 6 vagy 10 évvel ezelőtt, mert ez mondjuk az elmúlt években is még igaz volt, a forint hitel sokkal kedvezőtlenebb volt. Hát ugye a lakossági devizahitelek a lakásvásárlásokra úgy 2002-től kezdődően kezdtek el burjánzani, 2002-2003-2004-ben futottak fel, és akkor ugye akkor a Nemzeti Bank elnöke Járai Zsigmond volt, és a Nemzeti Bank kamatpolitikával hihetetlen megerősítette a forintot. És állandóan erősödő pályán volt, sőt Járai maga is azt kommunikálta, hogy hát egy 5 éven belül belépünk az eurozónába, tehát tulajdonképpen egy átlátható periódus van, és átlátható valószínűsítető pályán mozog a forint, miközben a forintnak 10% fölött volt a kamata, és a svájci franknak meg volt 1-2%, hát mindig annyi volt a svájci frank kamata. Most abban az időben kit kellett biztatni arra, hogy ha hitelre volt szüksége, akkor válasszon egy 10%-nál biztos, hogy magasabb kamatozású forint hitelt, vagy válasszon egy 1-2%-os svájci frank alapú. Nem csak az, hanem még erősödött is a forint, tehát még az árfolyamon is nyertek. Igen. A devizahitelesek. Tehát 5-6 évig, egészen pontosan 2007-2008-ig az árfolyam, aki akkor korábban akkor vett fel devizahitelt, azok az árfolyamon is kerestek, meg a kamaton is. 2008-tól kezdve, meg akik akkor vettek fel devizahitelt, azok akkor hát nem is buktak már, mert akkor már nagyon gyenge volt a forint, hát akkor már fölment 280-290-re, de most az, hogy 280-ról most euró árfolyamot mondok, 280-ról 300-ra ment el, az nem egy olyan drámai fordulat, mint 240-ről 300-ra. És még mindig alacsonyabb volt, tehát aki a kamatláb, tehát aki 2008 után vett fel devizahitelt, az, hogyha mindent kiszámol, akkor valószínűsíthetően nem járt rosszul. Azok jártak rosszul, akik 2002-2003-2004-ben vettek föl, mert akkor volt 150 forint volt a svájci frank árfolyam, most meg 230, tehát ugye ott borzasztó árfolyamroblás van. Na most a másik oldala azért ennek az is, hogy a svájci frank pedig, mint egy igazi menedékvaluta, ugye elkezdett nagyon erősödni. És hát ez volt a másik oka ennek a... Tehát nem csak a forint gyengült, hanem a svájci frank még erősödött. Na, de akkor térjünk vissza az alaptémához. Az uzsorára. Ugye itt nem arról van szó, hogy a kormány második embere, a miniszterelnökséget vezető államtitkár és az ország legnagyobb bankjának első embere ülnek egymás mellett egy vendéglátóipari egységbe, és egyszer csak az egyik azt mondja, hogy te nagyfülű, te meg mit, te csemprefogú. Tehát, hogy ez nem arról szól, hanem arról, hogy effektíve egy bűncselekménnyel vádolta meg, vagy gyanúsította meg Lázár János Csányi Sándort, hiszen azt mondta, hogy uzsorás. Most nyilván a bank vezetőjére azt mondani, hogy uzsorás, akkor
nem arra gondolt, hogy magánéletben biztos uzsorás, egyébként a bankja meg tök jól működik. Tehát magát az OTP-t uzsora hitelezéssel gyanúsította meg ezáltal Lázár János. Ez teljesen beleillik a kormány bankellenes propagandájába ez a szöveg. De Csányi nem az ellenség? Igen, de a bankok. A kormánynak a bankok az ellensége, és a kormány a bankokat kikiáltotta a nép ellenségének. És még teljesen... a haverom akkor is, jó, mondjuk Lázár János és Sányi Sándor haverságáról. Ez nem haverság kérdése. Lehetett hallani. Na most a merőben szokatlan egyébként ez a goromba hangvétel. Én nem szoktam politikusokat minősíteni, de hát azért ez egy nagyon goromba beszólás volt, amit Lázár János tett. Ugye én láttam a Csányi nyilatkozatot, hát az nagyon halvány volt az a kis mosoly ott a trafikok elintézése kapcsán. Tehát én azt gondolom, hogy Csányi Sándor mondott valamit, ezt lehet így is érteni, meg lehet úgy is érteni. Tehát nem. Azt úgy lehet érteni, hogy milyen jól elintézte a trafik. Milyen jól elintézte. Na de, azt mindenki tudta, és Csányi Sándor úgy szánta, hogy nyilvánvaló. Lázár János nevéhez köthető maga a törvény és a törvényjavaslat, és aztán a volt polgármesteri helyszíne és a baráti köre ismét szóba került a trafikok nagyszámú megszerzésekor. Szóval, hogy nyilván erre gondolt. De egy enyhe iróniával átszőtt mondat volt, és én azt gondolom, hogy... politikájával kapcsolatos megjegyzés volt. Itt viszont, tehát akár azt is mondhatta volna, hogy rabló, garázda, nem tudom micsoda. Szerintem egy büntettel vádolta meg, mert azt mondja, hogy uzsorás, az uzsorás a magyar polgári törvénykönyv szerint az egy büntet. És az, hogy páváskodik a devizahitelesek milliárdjaival, az meg egyszerűen minősítetetlen kijelentés. Erre mondom azt, hogy ez teljesen beleillik a kormánynak a bankelleres retorikájába. Na jó, de mit jelent ez például a bank szempontjából? Az, hogy a politikusok mit mondanak, különösen közeledve a választási évhez, az megint megér jó sok beszélgetést. De van egy működő, nem is akármilyen méretű bank, egy hazai bank, az OTP. Magyarország legnagyobb bankja, amit most leuzsorásozott az első számú vezetőjével együtt Lázár János. Tehát ez a banknak a hitelét is rontja, vagy csak ez én gondolom? Ront. Ez egy fenyegető kijelentés, ami azt jelenti, hogy a bankok semmi jóra nem számíthatnak, mert a kormány a bankokat uzsorásnak tekinti. És ezzel uszítja a lakosságokat a bankok ellen. Én már csak várom azt, hogy most ugye a bankok emelik a jutalékaikat és a költségeiket, mégpedig azért emelik, mert a kormány hihetetlen méretű adókkal, külön adóval és tranzakciós illetékkel sújtja a bankokat. Hát természetes, és ugye elmondta a kormány, hogy ezeket a bankok soha nem fogják áthárítani. Na most az magától értetődik, hogy természetesen áthárítják, megpróbálják áthárítani, nem közvetlen formában, tehát nem azt mondják, hogy most áthárítom a tranzakciós adót, bár olyan bank is van, aki azt mondja, hogy a tranzakciós illetéket hárítom át, hanem egyszerűen átstruktúrálják a jutalék struktúráját. Hát mit, egyes tranzakció után látjuk, hogy ott van, hogy mennyit vonnak le. Hát ez nem leplezem, hogy áthárítottam, még olyan, hanem még olyanért is levonnak már, amire eddig szóba sem kerülhetett. Például ugye van a közműveknek a csoportos beszedései, amikor fizetjük a villanyszállat a bankon keresztül. Az természetesen egyik de ingyen volt, most 10 forintba fog kerülni tételenként. Amikor elektronikus bankszolgáltatást vettünk igénybe, tehát otthonról bankoltam a kompjúteren keresztül, és adtam a fizetési megbízást, és azt a bank kompjútere teljesítette, az eddig ingyen volt. Nem, most ezen túl tételenként 30-40 forintba fog kerülni. Eddig se volt. És így, remélem, hogy meg fogja kérdezni majd a tisztelt ügyfél, hogy miért tetszett ezt ránk hárítani, és erre a bank remélem meg is fogja mondani, vagy a bankszövetségnek lesz egy állásfoglalás, hogy azért, tisztelt ügyfél, mert a kedves kormányod bennünket hihetetlen méretű adókkal sújt, amiket nem is az eredményünk után kell befizetnünk, hanem a tevékenységünk, a mérleg főösszegünk után, ugye ez a banki különadó, valamint olyan tranzakciós illetékeket vett ki ránk, amiket nem tudunk elviselni, mert hát egy banknak, a bank nem abból él, hogy veszteséget termel. Tovább megyek, tessék már végre tudomásul venni a tisztelt kormánynak, hogy a bankok nem a tulajdonosaik tőkéjéből hiteleznek, hanem a mi kettőnk által, meg a 5 millió betétes által elhelyezett betétekből. És a bankok a mi érdekünkben nyújtanak olyan kamatokkal és olyan jutalékokkal hiteleket és tevékenységeket, mert vissza kell fizetniük a bankokban elhelyezett betéteket. Kamatostól, ami most már ugye egyre kevesebb. Hát kamatadó plusz egészségügyi hozzájárulás, hát egy egészségügyi az már egészen példától, hogy egészségügyi hozzájárulást kell fizetni. Miért nincs rajta kéményseprési díj, azt még nem értem. Ne adjunk ötletek. Igen, ezt a múltkor is megbeszéltük. Hát most a
Az legújabb számítások szerint az infláció 15-szörösével fognak majd a banki szolgáltatások nőni ismételtem. Igen, mert olyan terheket rónak a bankokra, ugye, ahogy a kormány mondja, az igazságos közterviselés keretében, amelyeket a bankok nem tudnak kigazdálkodni, tehát emelniük kell a költségeket. Hát ugyanez van a költségvetésnél is, a kormány azért emeli a különböző adókat, mert olyan kiadásokat akarnak fölvállalni, stadionépítés például, Felcsúti és máshol, amelyekre nincsen pénzük, tehát valahonnan növelni kell a bevételeket. Tehát szó nincs arról, hogy a kiadási oldalnak a struktúráját változtatnák, meg is takarékoskodnának. Erről szó nincsen. Ők nem takarékoskodnak, hanem a bevételeket akarják növelni a kiadásokhoz. És ezért vannak különadók. Igazából, ha belegondol, akkor itt az ellenzéknek meg se kéne szólalnia, hátra kéne dőlnie, és... Kérünk egy kávét. És kér egy kávét, mert hogy minden józan magyar állampolgár, ha belegondol abba, hogy megkapta a nyugdíját, hogy megkapta a leadózott jövedelmét, és hogyha abból mondjuk a gyermekének az ebédjét befizeti, vagy befizeti a villanyszámláját, azért bizony megint fizet. És ezt nem lehet, vagy hát ha belegondol valaki, akkor nem lehet a bankokra kenni. Na, de a közvélemény kutatása szerint másfél millió ember még mindig úgy gondolja, hogy a bankok meg az energiaszolgáltatók nem terhelik tovább. Sőt, a megkérdezett 46%-a meg úgy gondolja, hogy valami külföldi uralom és hatalom irányítja az országot. De hát szabadságharcot vívunk mi folyamatosan, például a bankokkal szemben is, hogy ne vegyék át az uralmat itt fölöttünk, meg hát az IMF felé. Azt hát ki is paterolták. De azt megnyertük, azt a szabadságharcot, hiszen visszafizettük, és most sokkal nyugodtabban alszunk, mert visszafizettük az IMF kölcsönt. Na most ezzel kapcsolatban is ugye egy olyan hazug propaganda volt. Azt mondták, hogy ez nekünk előnyös, mert megtakarítást érünk el a tartalék kezelése során. És tulajdonképpen ez még igaz is, de mégis hazug, mert miből fizettük vissza ezt az IMF kölcsönt? Egy korábban végrehajtott lakossági és külföldi amerikai kötvénykibocsátása, aminek a kamata 5-6% körül van. Az IMF hitel ennek a transzának egyébként 1-1,5% között volt a kamatlába, tehát nem az a 4%, ami a többire volt. Ez már olyan kis összeg, hogy ez már belefér a kvótánk háromszorosába, és ott már ugye nagyon alacsony a kamat. Tehát itt egy 1,1-1,2%-os volt a kamat. Ezt visszafizettük egy 5-6%-os kamatozási hitelből. Na most erre azt mondani, hogy megtakarítást értünk el, erre azt tudom mondani, hogy ez ócska hazugság. Szóval ilyet nem lehet csinálni. Az 5-6% a matematika mai állása szerint több, mint az 1,1-1,2 vagy a 1,5%. Tehát... Csibecsörnek vagy kacsacsörnek hívták önök, ez múltkor volt vita. Tehát, hogy mi a több? Csibecsör, merre áll? A több felé? Ezt nem tudom. Matematika óra, általános iskola. Ja, az, már olyan régen volt, az nekem már olyan régen volt, hogy én arra menőm. Jó, csak útkor összevitatkoztam a kollégáimmal, én csibecsörnek ismerem. Tehát a csibecsör az az 5 felé mutat, tehát az a nagyobb, és az egymásféle kisebb. Ha már a számoknál járunk, akkor ma ismét egy jó hírrel, és a szabadságharc egy újabb állomásával, győztes állomásával lettünk gazdagabbak, mert hogy 0,5%-kal nőtt a második negyed évben a GDP, ami egyébként tényleg növekedés, tehát hogy ezt most nem gúnyosan mondom, csak azt nem tudom, hogy ez most már tényleg egy tendencia-e, tehát hogy kezdünk kilábalni a bajból. Hát ezt nem tudjuk még. Azt se tudjuk, hogy igaz ez a 0,5%, ugye ha jól tudom, Churchill mondta azt, hogy csak a saját statisztikámot hiszem el. Ugye ez egy kozmetikázott szám, már olvastam azt is, hogy 0,1%, és azért 0,1%, mert pontosan a múltkori negyedévnek a száma is 0,1%-kal volt kozmetikázva, tehát nulla. Egyébként, hogyha nő a gazdaság 0,2-0,3%-kal, egyfelől annak örülhetünk is. Világos. Tehát örüljünk neki. Másfelől ezt nem lehet érezni, mert ez olyan marginális növekedési ráta, hogy ez érezhetetlen, láthatatlan. Tehát nyugodtan mondhatnak akármit. Na most nem tudjuk még, hogy milyen lesz a mezőgazdasági termelés. Eddig voltak jó hírek, ugye a búzatermés úgy hallottam, hogy az elég jó volt, de a kukoricával, napraforgóval már lehetnek problémák, mert ugye a hosszú forró nyár az tönkretehette ezt. A gyümölcstermés eléggé vacak volt, úgy hallom, tehát azért én meg nem tudom, hogy pontosan, hogy itt mi lesz a mezőgazdasággal. De hozzátehetném, hogy arról a szintről pedig már szinte kötelező növekedni, ahol a magyar gazdaság lesüllyedt. Tehát tovább már nem tud süllyedni. Ugye a növekedésnek két nagyon fontos mérve van. Az egyik a beruházások, a másik az építőipar. Én úgy hallom, hogy az építőiparra nem valami nagyon nagy fellendülés jellemző, és beruházás meg nincsen. Ugye Magyarországon két gyár növekszik, az Audi meg a Mercedes.
Azt hiszem, hogy ezek nem szintiszta magyar gyárak, ugye én úgy hallottam, hogy ezek ilyen multinacionális vállalatok. De ők a jó multinacionális vállalatok. Pár százalékban múltik. Majd lesz több is. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Köszönöm szépen.